Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok. Talán tudjátok, hogy ezt úgy szoktam, hogy 3 különböző kártyából húzok 3 lapot, és akkor úgy nézzük meg, hogy miről nem beszél, és nem is igen fog erről beszélni, ha csak nem vagytok nagyon-nagyon-nagyon intim viszonyban, és akkor itt most nem a testi kapcsolódást értem, hanem azt a mély lelki megnyílást, amit az intimitás jelent valójában. Szóval lehet, hogy ezt a belső vívódását, amiről most nem beszél, vagy külső körülményt, ami éppen történik vele, ez nem biztos, hogy el akarja mondani valaha is neked, de most megnézzük, hogy megtudhatunk erről valamit és mit. És mit az elején elmondom, egyéni konzultáció és minden egyébről a leírásban találtok mindent, e-mail címet, linkeket, blogbejegyzést a belső gyermeksérüléshez, és a családi karma oldáshoz is ott vannak a linkek, egyrészt a tájékoztató, a részletes tájékoztató, másrészt pedig, ahol lehet kérni egy alkalmasat, több alkalmasat, és nagyon rendkívüli dolgok derülnek ki, amikor ez így végigmegyünk az ősök vonalán, hogy mik történtek és minek van a jelen életekre, milyen hatása. Rengeteg ismétlődés van, úgyhogy olvassátok el, érdemes azt a külön weboldalt is hozzá. Na jó, akkor most nekilátunk, és megnézzük, hogy mit lehet tudni erről a személyről, hogy mi az, amiről nem beszél, mit mondana el valójában. És akkor az első kártyából húzok 3 lapot. És a másik kártyából is húzok 3 lapot. És roppant kíváncsi vagyok, hogy mennyire lesz ez összhangban. Ahogy eddig mindig szokott, talán most is. És a harmadik kártya, az pedig az a fajta kártya, amelyiken szöveg van, és arról ebben a kártyában olyan szövegek vannak, amit valójában elmondana szíve szerint, csak nem tudja, hogy kezdjen hozzá, vagy nincs rá alkalom, vagy nincsen benne elég bátorság, hogy erről beszéljen. Nem azért, mert nem is akarja, mint a másikat ott fönt, hanem ezt úgy valami más. És ez pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. No, hát akkor lássuk. Elsőként kijött a botok 8-asa, a szeretők, a kardok 6-osa, aztán kijött a remete, az érméklovagja és a botok 9-ese. No, hát ez alapján én azt gondolnám, hogy itt amiről nem beszél, az a őrült nagy döntési helyzet, amiben ő jelenleg van. És úgy érzi, azt a nyomást érzi magán, hogy neki sürgősen kellene dönteni. Neki olyan ez a döntés, hogy olyan kinyilatkoztatásokat kellene tenni, olyan beszédeket mondani, vagy neked, vagy másnak, amelyikre ő még nincsen felkészülve. Illetve még ha fel is van készülve, arra viszont nincsen felkészülve, amit itt a kardok 6-osa mutat, hogy
elindulni egy új életbe. Pedig a Botok 8-asa erre sürgeti őt, hogy éppen itt az ideje meghozni ezt a döntést, hogy elinduljon el, és hagyja háta mögött a kardokat, a szívfájdalmakat, hagyja háta mögött a gyógyulást, már eleget gyógyult, tehát most már nem kellene menni tovább, és elől van neki 2 kard, amivel azt akarja szimbolizálni itt ez a kardok hatosa, hogy így is, meg úgy is dönthet. Itt ez is a döntésről szól. Ez az élet nagy döntéséről, ez pedig arról a döntésről, hogy meddig megy. Elmegy egészen a gyönyörű, fényes tájig, elmegy oda, ahol tudja, hogy mi vár rá, vagy megáll egy kicsit előbb, ahol még ilyen homályos, meg nem látszanak dolgok, és szerencsét próbál ott, ahol nem tudja, hogy mi vár rá. Úgyhogy ez ilyen döntés, nem olyan, mint ez, hogy ez az élet nagy döntése, hogy jobbra menjek el, vagy balra. Itt már megszületett a döntés, csak hogy meddig menjek el. Elmenjek a falig, vagy megálljak félúton, de a fal az szép és hívogató, és úgy tűnik minden megvan, és ott valóban a boldogság vár rám, de lehet, hogy annyi rossz tapasztalat van már a háta mögött, hát itt van mondjuk a 4 kard, amiből éppen most gyógyul fel, hogy nem biztos, hogy elsőre bemeri vállalni ezt a csodás új életet. És akkor ezzel nagyon sokszor találkoztam így, akik jöttek hozzám személyes kirakásra, hogy nem értették, hogy akiket ők szeretnek, hogy miért nem választják a jobb és a szebb életet, kapcsolatot, dolgokat. Hát azért nem, mert vannak olyan belső gyermeksérülések, amikor egyszerűen nem hisszük el azt, hogy mi megérdemlünk jobbat. Mert olyan mélyen van bennünk ez a sérülés, hogy egyszerűen nem tudjuk, eszünkbe sem jut, és ha más mondja, akkor sem hisszük el. És ez például a gátló parancsok közül lehet a ne léteztiltás, ami olyankor jön létre, hogyha ő egy nem várt gyerek, vagy ha mondjuk fiúnak várták és lánynak született, vagy ha megszületett és valami különlegessége volt, és akkor közölték vele, hogy jobb lett volna, ha meg sem születsz, például ilyeneknél, és akkor ilyenkor a gyermeki agy azt rögzíti magában, hogy ő jobb lett volna, ha meg sem születik, és ő nem való erre a világra, és hogy ő nem érdemel semmi jót, és egy ilyen helyzetből kellene most ennek a személynek felállni, láthatóan most már gyógyult, már láthatóan képes arra, hogy maga mögött hagyja, de még benne nincs meg a kellő elhatározás, benne nincs meg a döntés, hogy jó, akkor elindulok. És tulajdonképpen lehet, hogy azért nincs még meg a döntés, mert ez a felismerés, amit most elmondtam, hogy ő nem alkalmatlan alapvetően arra, hogy ő boldog legyen, hanem csak ezt súlykolták bele gyerekkorában, így vagy úgy, ő döntötte el, vagy más. A lényeg a lényegen, hogy ezt gyerekkorában ültették el benne ezt a gondolatot, ezt a hitrendszert, amit ő bármikor felülírhat, de nem tud róla. Ő azt hiszi, hogy neki nem jár az élettől szép, és nem jár az élettől jó dolog, hiszen eddig sem túl sokban volt része,
és hiába kínálkozik neki itt ez a szép lehetőség, egyszerűen ő nem meri elfogadni, hát hiszen ő neki nem jár. Biztos, hogy akkor ezért is majd büntetés jön utána, mint ahogy gyerekkorában, amikor megpróbált valami olyat tenni, ami szerinte, ami neki szép volt, vagy kellemes volt, és akkor utána mindig jött a kijózanodás, hogy hát bizony ő nem érdemli meg. Úgyhogy elsődlegesen ez az, amiről nem beszél, hogy neki ilyen mély fájdalmas sebe van, és ezt valószínűleg sosem tudod meg tőle, hogy ő ezen keresztül ment, mert ez nagyon nehéz. És a második sorban a remetével kezdődik, ami arról beszél, hogy ezen elmélkedhet. Mint ahogy mondtam, hogy ő gyógyulási szakaszán már nagyjából túl van, tehát már mehetne, indulhatna, ez már nem akadályozza meg abban, hogy útra keljen, viszont ő még nem érzi elég érettnek magát, elég bölcsnek magát ahhoz, hogy döntéseket hozzon, nem érzi azt, hogy ő kellően megoldotta az életét, de remélhetőleg mondjuk valaki közülük hallgatja ezt a videót, és például így ezt a gyerekkori sérülést, ezt így megérti, ha így mondom, hogy hogy ő nem értékeli magát, vagy semmire értékeli magát, az abból ered, hogy ő. És aztán később az életében pedig azok az energiák tükröződtek vissza neki, amit ő magából sugároz ki. Tehát, hogy ő nem elég értékes, ha ezt ő elhiszi, vagy bárki elhiszi magáról, hogy én nem vagyok elég értékes, és ez így a mindennapi életének a része, akkor ennek az energiáját küldi ki a világba, és ennek megfelelő kapcsolatokat idéz be az életébe, illetve akikkel együtt él, azok folyamatosan ezt fogják neki bizonyítani, hogy te semmit nem érsz, te aztán olyan vagy. És még ami sikerülhetne, még az is mellé megy, és lehet, hogy ezzel küzdött egész életében, és talán itt a remetével próbálja ezt megfejteni, hogy ezen hogy tudna ő túllépni, hiszen annyira ismeri saját magát, hogy tudja, hogy olyan dolgok is félrementek, ami egyébként őt sikerülhetett volna, de miért, azt ő nem érti. És a remete egy ilyen befelé figyelő, bölcsen gondolkodó szemét jelent, akinek már van lámpása, tehát ő már meg tudja, tehát képes magát megvizsgálni, csak nem biztos, hogy tudja, hogy merre van az út, hiába is világít a lámpa, és amíg ezt nem tudja megtenni, addig nem tudja elindítani a csónakot sem, hogy más irányt vegyen. Viszont az érmék apródjával azt mutatják itt nekem, hogy neki szükséges lenne tanulni. Például, amit most elmondtam, jó lenne, hogyha ezt ő megtanulná, megérteni, feldolgozná, hogy vannak ilyen sérülések, amelyek nem tartoznak az egyénhez hozzá, nem tartoznak hozzánk, azok nem mi vagyunk, hanem azokat kaptuk. Kaptuk a családunktól, kaptuk az őseinktől, kaptuk innen-onnan, de pont ez a feladat ebben az életben, pont a remetének ezeket kellene megértenie, meglátnia és feldolgoznia ahhoz, hogy az a bölcs és okos ember váljon belőle, aki ott valójában mélyen benne van. És tulajdonképpen itt a Botok 9-ese pedig arról beszél, hogy ő lehetséges, hogy még abban az állapotban sincsen, hogy ő beismerje magának. Tehát még magával szemben is védekezik, és ennek lehet nagyon gyakran az oka, amit az elején mondtam, ezen a karmaoldásokon
derültek ki a családi karmákban hozott vonalakon, hogy bizony már az ősökben is lehettek ilyen kétségek, nem is egynél, hogyha ilyen nagyon erős, mint amit itt mutatnak, akkor az is előfordulhat, hogy már a szülők, nagyszülőknél, például ha itt egy férfiről van szó, akkor lehet, hogy az édesapa hasonlóan élte meg az életét, és hasonlóan nem tudott helyes, vagy hát nem az, hogy helyes, nem tudott döntést hozni az életéről, mert ő is egy ilyen lelki fogságban élte le az életét, és itt ezt a Botok 9-ese ugyanezt a fogságot mutatja. Ki lehetne innen menni, ki tudna lépni belőle, de a lelki fogságot éli meg, tehát ő nem képes arra, hogy meglássa, megélje, hogy legyen benne kellő bátorság, hogy ez nem teljes ez a bezártság, tehát én változtathatnék rajta. De mondom, ez eredhet abból, hogy már az édesapa, a nagyapa, a dédapa, sőt, még messzebb lemenően hoztak létre, vagy az anyák például, a anya, nagyanya, akik azt szokták mondani régen, hogy ne menjél te sehova, jobb neked itthon, itt a biztonságos, te nem való vagy sehova, máshova, ne akarjál te mesterember lenni, te maradjál csak paraszt. Szóval régen is voltak ilyen mondások és ilyen dolgok, és ha történt valami, például egy végzetes baleset, aminek hatására valami hatalmas, mély fájdalom és gyász keletkezett, akkor például egy ilyen mondásnak, egy ilyen baleset, egy ilyen fájdalomenergia akkora erőt adott, hogy ez elkezdett a családban tovább öröklődni, és innentől kezdve ez a mondás ott van tudattalanul, hogy ne menj sehova, mert te bármit csinálsz, abból baj lesz, és olyan baj lesz, hogy azt nem éled túl, és akkor ez ott van benne. De például lehetnek olyanok is, vagy előfordulhat olyan is, így ilyenek már derültek ki a családi karmaoldásoknál, hogy valaki az ősök közül ilyen esetben azt mondta, hogy ha elmész, akkor bizony ez meg az fog történni, tehát rossz dolgok történnek, és amikor beteljesedett, akkor mindenki elfogadta ezt tényként, hogy bizony, hogyha elmegy a családból valaki, vagy megbontja a rendet, akkor ilyen meg olyan átok lesz rajta, és ez tényleg valóra vált azáltal, hogy mindenki elfogadta ennek a létjogosultságát, és lehet ez is emögött, hogy ő nem mer elindulni, nem meri elhinni magáról, hogy ő elindulhat, hogy ilyen ősöktől hozott ismeretlen dolgok tartják fogva. De ugyanilyenek tudnak függőségeket okozni, az ivászatot, a mindenféléket is, de itt most ezt nagyon érzékelem, hogy lehet egy ilyen energia itt, ami onnan ered, hogy valamelyik őse ott akarta hagyni a falut. És most mondom ezt nektek, mint a hegylakó első részében, amikor a hegylakót kiűzték a saját falujából, mert egy csatában nem halt meg, mint ahogy meg kellett volna halnia, és ezért megkövezték és elűzték a csatá vagy a falujából. Tehát ezzel is létrehoztak egyfajta átkot, az egy más dolog, hogy hogyan folytatódott a film, de a lényeg az, hogy maga az esemény, ez tud tovább öröklődni, hogy őt onnan száműzték, hogy őt onnan kirekesztették, hogy őt ott semmire kellőnek minősítették, és itt is ez az energia mehet tovább, és ehhez, hogy ő ezt felismerje, ehhez neki valamit meg kellene tanulnia, vagy például egy ilyen oldáson le lehetne szedni ezt a rajta lévő terheket, nem csak róla, hanem a család többi tagjáról is, és
ez olyan felismerésekkel járhatna, hogy aztán megmerné hozni a döntéseit. De sajnos ez a személy egyelőre nem tart itt, és mint mondtam, nem is biztos, hogy erről beszélne. No, akkor viszont megnézzük, hogy ha mégis merne beszélni, akkor mi volna az, amiről beszélne, úgyhogy az első kártyát nézzük meg. Az első kártyán azt mondja, hogy még nincs itt az ideje annak, hogy szóljak neked a dolgokról. A második kártyán azt látjuk, hogy azt mondja, hogy az valódi érzéseimet, azokat elrejtem magamban. No, szóval ezt azért tudjuk, hogy a valódi érzéseit elrejti magában. Azt is tudjuk, vagyis látjuk, hogy még nincs itt az ideje annak, hogy ő valóban kimondja magából azokat a dolgokat, amik őt nyomják. Úgyhogy megnézzük, hogy mit mondanak a harmadik kártyán a szöveg. És azt mondja, hogy vak voltam. Elvakított engem az egóm, és megbántottalak téged. Ezért bántottalak meg konkrétan téged. Úgyhogy megint azt mondom, hogy így nagyon összefüggőek voltak a lapok, ahogyan mindig is szoktak, sőt, ezek az írásos szövegek is tulajdonképpen olyanok voltak, hogy passzolt a felső részhez mindenképpen. Ez nagyon jó hír, hogyha ő belátja, hogy elvakította őt az egója is, ezért megbántott téged, mert az azt jelenti, hogy ő ezen is gondolkodik, itt a remete üzemmódjában, és remélhetőleg ebből egy olyan végkövetkeztetés fog levonni, hogy akkor valamivel ki kell engesztelnie téged. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltak erről, hogy hogyan élitek meg ezt a kapcsolatot, vagy hogyan érzékelitek a saját kapcsolatotokban azt, hogy van-e ilyen problémája például a másik félnek, hogy ő nem érzi elég jónak magát ehhez a kapcsolathoz, vagy egyáltalán egy kapcsolathoz, vannak-e ilyen problémák nálatok. Köszönöm, hogyha ezt megosztjátok velem, és köszönöm, hogy a lájkokat és a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!